Jó estét kívánok mindenkinek, én Redline vagyok, és hát elérkeztünk a Mennyit is ér egy 2011-es VGA sorozat harmadik részéhez, aminek témájául egy igen sok szidalmazást kapott játékot választottam, legalábbis PC-s fronton, ugyanis nagyon érdekelt, hogy azok a kijelentések, illetve azok a szidalmazások helytállóak-e, illetve tényleg csak egy high-end gépen fut-e normálisan a Batman Arkham Knight. És hát mindenek előtt, mielőtt jobban belefolynék a játék értékelésébe, elmondanám, hogy mit tartalmaz a kisebb és a nagyobb konfiguráció. Tehát a kisebb konfigurációban található egy AMD Radeon HD 6972 GB-os videókártya, egy i5-2320 processzor 3 GHz-en, illetve 8 GB RAM. A nagyobb gépben található két darab R9290-es 4 GB-os videókártya, egy i7-3770K processzor 4,2 GHz-en, illetve 16 GB RAM. Hát meg kell mondjam, hogy amit a kisebb konfiguráción produkált a játék, az valami szégyen. Ugyanis a HD 6970-nel nem tudott egy normális textúrát kirajzolni hiba nélkül a játék. Minden szétcsúszott, minden bugos volt, semmi nem volt, semmit nem lehetett látni a pályán, úgyhogy sajnos ez ilyen, a játék játszhatatlan, és akkor mondanám is az FPS számokat. Tehát ezen a gépen Full HD-ban minden a legalacsonyabb beállításokon, minden effekt, egyéb effekt kikapcsolva, illetve az élsimítás is kikapcsolva, a minimum FPS érték 10,3, a maximum 87,3, illetve az átlag 34,4 volt. A nagyobb konfiguráción egy videókártyával, és ezen nagyon-nagyon meglepődtem, meg kell hagyni, a minimum FPS érték 50,8, a maximum 195,9, és az átlag 108,3. Két darab videókártya bekapcsolása esetén sajnos kevesebb FPS-t kaptam, mint egy videókártya esetén, úgyhogy a Crossfire-t sajnos nem támogatja a játék, de itt is azért elfogadható FPS értékeket kaptam, ugyanis a minimum FPS érték 44,6, maximum 195,6, illetve az átlag kereken 100. És ugye mindezt a kisebb és a nagyobb gépen is természetesen a legfrissebb driverrel, a legfrissebb Windows-zal, a legújabb játékfrissítésekkel, illetve mindent, amit csak el lehet képzelni, lefrissítettem, úgyhogy a videókártya nem hibás, ugyanis minden játék ezen kívül tökéletesen fut, nem hibázik a textúra kirajzolásakor, úgyhogy sajnos ez a játék hibájának tudható be, hogy nem képes kirajzolni a pályát normálisan. Viszont a nagyobb konfiguráción teljesen hibamentesen futott a játék, semmiféle problémát nem tapasztaltam játszhatóság szempontjából, szintén ugyanezekkel a driverekkel, ugyanúgy Windows 10 alatt. Tehát igaz az az állítás, hogy a játék sajnos csak high-end PC-ken fut. Na most a maximum beállításokon, amit egy AMD-s videókártyán be lehet állítani, a textúrát sajnos csak normálra tudtam, ugyanis nincsen high, a következő FPS értékeket kaptam. Egy videókártyával a minimum FPS érték 40,1, maximum 150, illetve 87,1 az átlag. Két darab videókártya bekapcsolása esetén ugyanazt tapasztalhatjuk, mint a legalacsonyabb beállítások esetén. A minimum FPS érték 37,7, maximum 191,6, illetve 80,8 az átlag. Mivel olvastam olyat, hogy a játék benchmarkja a lefuttatás során nem a reális FPS értékeket adja vissza, ezért a méréseket Mirrorless Action segítségével in-game végeztem. Tehát ez a videó nagyjából ennyi is lett volna, ezek a mérések a 2015 augusztusi állásokat mutatják. Remélem elég informatív volt, ha tetszett értékeitek, lájkoljátok, osszátok meg ismerőseitekkel. Én Redline voltam, sziasztok!
wish Joker's Funland was still open. No lines for the Ferris wheel. Like that.